Azt a BL döntőt? De azt elszálltolod. És mekkora ez a csapat? Hány tagból áll? A csapatnak a magja már 2005 óta ismeri egymást. Főleg kis pályán játszunk, sőt az első meccsen nagy pályán. Egyre jobbak vagyunk. Végén tovább megyünk, büntetőkkel dől el tehát itt a dolog. Hát itt teljesen remegő lábakkal a Barcelona is. Ez volt az első lövés? Hiszen 1-1 volt, és jön a második lövő. A kapus kicsit előbb elmondtuk, a 2-1 arányban az Arsenal vezet. Sajnos ettől még hálóban annak 2-2, ez az abszolút mint ahogyan mondjuk annak idején arrék, akik még néha le is adták a 11-est egymásnak, de nézzük. Ez magabiztosabb lenne a sarokban, töltés, csekély, és 3 játékvezető mostan jön, és Barcelona sportprofil abból úgy jön, hogy 11-es kapufát lenne, Balázs neves egyszerűség elnevezésre a kapus mellett. A negyedik sorozatban járunk. Tehát hátratett kézzel Király Gábor módjára áll kutya a kapuban. Lövés! És ezzel vége tudni, hiszen nem a legdirigálnak, inkább leviszik a földre, amit megnyom a megkaphatják. Ilyen. Úgyhogy gratulálok, ezt most az Arsenal nyerte, tehát a Barcelona kiegyenlített 0-2-ről, és ne felejtsük, hogy annak idején a döntő a Barca nyerte meg. Hamarosan jön a Real Madrid, sőt már a madridiak itt is vannak a pályán, és érkezik a hatalmas zászlóval, láttam az előbb a Juventusosokat is.